2012. novemberében Ausztráliától 800 kilométerre keletre az egyik föld megfigyelő műhold felvételt készít egy csendes óceáni szigetről. Ám a szigetet kitakarták a képen. Nyílt forrású műholdképen van, de pixelessé tették, amit csak akkor szoktak, ha mondjuk egy haditámaszpontot próbálnak elrejteni. Vajon miért pixeles? Cenzúrázták? Biztos van ott valami, amit el akarnak titkolni. A földdarab létezése pedig nem titok. A Sandy Island sok térképen rajta van, még egy 250 évvel ezelőtt készült hajózási térképen is. 2012-ben a kitakart sziget Stephen Micklethwaite professzor figyelmét is felkelti, ezért felfedező útra indul. A Google térképén vettük észre. Furcsának tűnt, és gondoltuk, megnézzük. Elég nagy volt, 26 kilométer hosszú, és a műhold képen a felszíne teljesen fekete. Hajójával végül eléri a szigetet. Éjjel értünk oda. Tiszta volt az idő, és elég jól lehetett látni, de nem találtunk semmit. Stephen és kollégái ellenőrzik a navigációs rendszert. Hibátlanul működik, és a koordináták pontosak. Szőrészálán tűnt el. A víz alatt sincs. Eltűnt. A Bermuda háromszögben tűntek már el repülők és hajók. Tengeralattjárók is süllyedtek már el nyomtalanul. De egy egész sziget még soha. Felmentem a kapitányhoz, aki csak annyit mondott: gratulálok, felfedezetlenné tettél egy szigetet. A helyzet bizarr feladat elé állítja a kutatókat. Tudományos magyarázatot kell találni egy sziget eltűnésére. Ha a sziget ott volt és most nincs ott, az elég nagy rejtély. Több elmélet született. Az egyik az, hogy víz alá került. Ha a tengerszint emelkedik egy kicsit, a sziget eltűnik. Ha a tengerszint süllyed, újra megjelenik. A műholdas mérések szerint a tengerszint csupán 2,5 millimétert emelkedik évente. Ha a sziget ezért tűnt el, akkor rendkívül lapos lehet, és most is ott kell lennie a víz alatt. Micklethwaite professzor szonárral akarja megvizsgálni a területet. Közelebb hajóznak, de csak óvatosan, nehogy zátonyra fussanak. A szonár feltérképezi az óceán fenekét. Az eredmény megdöbbentő. Nincs semmi a víz alatt, és a szonár csak az óceán fenekét látja, 1400 méter mélyen. A Sandy Island nem elsüllyedt, hanem eltűnt. De hogy tűnhet el egy Manhattan méretű sziget? Az egyik elmélet szerint az eredeti 18. századi térképek hibásak. A korabeli felfedezőknek nem volt megfelelő navigációs rendszerük, és ezért vétettek hibákat. A Bounty lázadó legénysége a híres Pitcairn szigeten kötött ki, és azért volt ott biztonságban, mert a Pitcairnt több száz kilométerrel arrébb jelezték a térképen. Valószínű, hogy a Sandy Islanddel is ilyesmi történt. Márpedig a szigetet az a James Cook kapitány tette fel a térképre, aki az egyik legjobb térképész a hajózás történelmében. Cook kapitány egy elég megbízható forrásnak számít. A 18. század vége felé James Cook Új-Zéland és Hawaii között térképezett fel vizeket. A modern, pontos térképészet egyik úttörője volt. Ráadásul a Sandy Islandről mások is készítettek feljegyzést. Francia térképészek is megjelenítették, Cook után 2 évtizeddel. 80 évvel később angol matrózok szintén látták a Velocity bálnavadászhajó fedélzetéről.
Egy másik elmélet szerint a Sandy Island nem is sziget volt, hanem egy tutajként úszó habkőtömeg, ami egy vulkánkitörés után került oda. Ezzel csak az a gond, hogy a habkő nem mozdulatlan, hanem ringatózik a vízen, és nem nyaldossák hullámok a partjait. A habkő nem marad egy helyben, hanem sodródik. A Krakatau 1883-as kitörése után némelyik óriás habkődarab 6500 kilométert sodródott az Indiai-óceánon, rajta a halálra égett emberek csontvázával. Még ha korának leghíresebb térképésze Szigetnek is nézte az úszó habkövet, mit láttak a Velocity matrózai 100 évvel később ugyanezen a helyen? Sok szemtanú állítja, hogy a Sandy Island létezett. Vajon hová tűnt? Egy sziget nem tűnik el egyik napról a másikra, ha csak nem mesterségesen tüntetik el. Logikus magyarázat hiányában egyre fantáziadúsabb elméletek látnak napvilágot. Az amerikai hadsereg sokszor használta azt a területet, és éppen nekik kell olyan technológia, amivel el lehet tüntetni dolgokat. 1943-ban az amerikai hadsereg állítólag tartott egy gyakorlatot, amit Philadelphia kísérletnek neveztek el. A kísérletben megpróbáltak eltűntetni egy hajót. A hírek szerint Albert Einsteinnek is köze volt hozzá. Egyesek szerint a USS Eldridge amerikai hadihajó el is tűnt. Van, aki szerint csak láthatatlanná vált, de pletykáltak arról is, hogy visszament az időben. A haditengerészet tagadja, hogy ilyen kísérletet végzett volna. A tudósok nagy része pedig hisz neki. Mindez nem változtat a tényen, hogy a Sandy Island eltűnt. Ma már nem látszik azokon a térképeken sem, amiken régen rajta volt. A legfrissebb műholdas felvételeken szintén nem látni nyomát. Senki sem tudja, mi történt vele. Aki esetleg tudja, az hallgat.